Itt ülünk a Mamut egybe vagy kettővel, most tudom, mindenesetre szabad lábon, szabad széken. 31 napja van kinn a szabad levegőn. Ezt is szokni kell? Nem, ezt nem kell szokni. Hát a jóhoz azért nem kell idő, hogy hozzászokjon az ember. Illetve a normál élethez. A börtönt azt mennyi idő alatt szoktam? Az első egy-két hét volt olyan, hogy ez egy rossz álom, és ébresztenek fel belőle. Tehát az első egy-két hét volt nyomasztó, az ember belerázódott. Most muszáj volt hozzászokni, hiszen nyilván az embernek alkalmazkodnia kellett a rossz körülményekhez. Mármint a bezártsághoz, mint rossz körülményekhez. De most is van modern nyomkövető, nem? Igen, van. Megmutatja? Hát az asztal fölé nem akarom föltenni a Keleti Ágnes, 98 éves, meg tudja csinálni. Ilyen fiatal ember igazán nem. De ugyanúgy a bokán tovább. Igen, van a technikai nyomkövető. De ugye föl kellett jönni Pestre, a pesti srácok elleni perre, fölöslegesen. Mert ugye a pesti srácok munkatársai nem jöttek el a sajtóperre. Ez azt jelenti egyébként, hogy a bíró azt mondja, hogy akkor elvesztették a pert, vagy kitűz egy újat? Ez egy büntető tárgyalás, ahol vádlottként idézte a bíróság többek között Huth Gergelyt, illetve Füsi Angélát, illetve Szarvas Szilvesztert, illetve a sokak által ismert Szabó Bálintot, aki ilyen lánglelkű harcos a Szegeden a Botka László elleni küzdelemnek. Na, a 4 vádlott közül a szabályszerű idézés ellenére csak Szarvas Szilveszter jött el, tehát benne volt becsület, hogy eljön a saját büntetőtárgyalására. Hát Huth Gergelynek, meg Füsi Angélának, meg Szabó Bálintnak annyi vérsen volt a pucájában, hogy eljöjjenek, egyébként kötelező lett nekik eljönni. Rágalmazás miatti büntetőtárgyalás. Megismételjük, hogy mit írtak, nyugodtan elmondani, vagy ne terjesszük most itt a Nem akarom a hazugságot terjeszteni, én azt gondolom, hogy a Szabó Bálint a tőle megszokott módon több hazugságot elmondott a pesti srácoknak. Ebben én jogerősen sajtópert nyertem a pesti srácok ellen, megnyertem jogerősen a személyiségjogi pert, de nyilván átléptek egy olyan határt, ami miatt én azt mondtam, hogy igenis feleljenek ezért a hazugságért a büntetőbíróság előtt. Ennek lett volna ma a tárgyalása, ami a Szarvas Szilveszter vonatkozásában el tudott indulni, de ugye az érdemi dolgokban nem tudtunk belemenni, hiszen a fő hazudozó Szabó Bálint, illetve a gyanú szerint a hazudozó Szabó Bálint, illetve az ítéletek szerint azért ez már tény, hogy ő valóban dolgokat állított, de ő nem jelent meg, és ezért április 2-ára halasztotta. Jelent ez valami elégtétet, ha elítélik őket? De valamilyen módon kárpótolja azt, aki több mint egy éve előzetes letartóztatásban börtönben ül? Én büntetőügyekkel foglalkozó ügyvédként, meg úgy, hogy büntetőeljárás hatály alatt vagyok, és senkinek nem kívánom, hogy büntetőeljárás folyjon ellene. Én most Szarvas Szilveszternek is mondtam a tárgyaláson, a bocsánatot kér tőlem, akkor én hajlandó vagyok elfogadni a bocsánatkérését, csak nyilvánosság előtt adja meg nekem azt az elégtételt, hogy igen, bocsánatot kérek Ceglédi Csabától, mert hogy hazudtam róla. Szarvas Szilveszter azt mondta, hogy ő újságíróként végezte a feladatát, igazándiból egy mikrofont tartottak Szabó Bálint elé, aki így pedig az ország nyilvánosság előtt mondhatta el a hazugságait. Én azt gondolom, hogy az újságíróknak, ha valaki ténylegesen újságíróként működik, igenis van felelőssége, de kontrollálatlanul, a másik fél megkérdezése nélkül, kritikai él nélkül azért ne közvetítsék a nyilvánosság előtt. Nem akarom minősíteni a kollégát, de ez is egy gyávaság, mert akkor vállalja föl, hogy én tartottam a mikrofont, és egyetértettem, és azért tartottam a mikrofont, hogy Ceglédi Csabát még jobban be lehessen feketíteni. Kellettek ezek a cikkek ahhoz, hogy a velem kapcsolatos ügyet folyamatosan napirenden lehessen tartani, hiszen az, hogy ellenem büntetőeljárás folyik, minden csoda 3 napig tart. Tehát az tavaly 2017, sem másfél évvel ezelőtt, tehát 2017 nyara végére már sok újdonságot nem rejtett magában az ellenem folyó büntetőügy. Lehetett mutogatni, hogy engem ott hurcolnak, vezetőszíjon, stb. De folyamatosan hétről hétre kellettek az újabb hazugságok, hogy a ceglédi ügyet napirenden lehessen tartani. Ez volt. De az miért olyan szabály. fontos személyiség maga? Én nem tudom. De most komolyan, de hogy nem tudja, kell, hogy tudja. Én azt gondolom, hogy sokaknak... Nem azért, mert ott utána ment az egyik alpolgármesternek, és annak a meglehetősen zavaros életét fölmutatta, tehát egyfajta bosszúról van egy szó? Ez sok dologból áll össze. Egyrésztről Fidesz közeli cégeknek kellettek a munkáink. Akkor, mint kiderült, kellett az ingatlan vagyonunk, amit nagyon olcsón vettek ez a szövetkezeteket. Ez a cégcsoportnak a munkái kellettek, meg az ingatlan vagyon. Akkor nyilván ebben van a bosszú is, hiszen azért én sok borsot törtem a mostani kormánypárt orra alá. Ügyvédként is egyébként én azt gondolom, hogy több olyan ügyben jártam el, amelyben a központi akarat ellen tettem.
meg hát az a nem bírok a fenekemen megülni típus vagyok. Ugye sokan féltek attól, főleg a szerettélyos félelem igazgatva, talán így van a kifejezés. Tehát, hogy azért, mert az ember fél valami jogtalanságnak a bekövetkeztétől, majd aztán nem csinál semmit. Én azt mondtam, hogy de igenis teszem, vagyok, aki vagyok, és ezután is egyébként fogom ugyanazt az utat járni, mint korábban, azzal, hogy más már gazdasági társaságot már nem fogok többet vezetni. Ugye akkor, amikor képviselőjelöltként ki kellett engedni önt a börtönből, mondhatni az első útja az akkor még másként működő Hír TV-be vezetett, aminek lettek következményei. Járt, hogy egy olyan következményei jár még velem való beszélgetés? Tehát, hogy most hazamegy, és már is ott lesznek, és visszaviszik valahova a börtönbe? A Kálmán Olga műsorában szerepeltem, de amikor én a Hír TV-ben csütörtök este szerepeltem, már akkor megvolt az indítvány arra, hogy a mentelmi jogom legyen elvéve, meg az újbóli letartóztatásomra már minden elő volt készítve. Tehát, hogyha én nem csinálok semmit, hogyha a párom karjaiba vagyok ott 28 órán keresztül, ugyanez lett volna egyébként. Ott meg volt a lehetőségem, még a rövid ideig is, hogy a nyilvánosság elé álljak és elmondjak fontos gondolatokat. Nem volt ilyen okokozati összefüggés. Egyszerűen a hatalom azt sem akarta, hogy én kikerüljek, és megtett mindent, hogy minél hamarabb visszakerüljek. Azért volt meglepő különben, mert ugyanabban az időben egy gyilkosságban gyanúsított képviselőjelöltet szabadlábra engedtek, és szabadlábon is hagytak egészen addig, amíg el nem dőlt a választás. Hát azért önt gyilkosságban nem gyanúsították. Hát, szerencsére nem. Ez abszolút az egész jogászi társadalmat nem zavarja, hogy ilyen hihetetlen differenciák tudnak föllépni? A Nemzeti Választási Bizottságban, amikor az én mentelmi jogom felfüggesztéséről kellett dönteni, akkor még megvolt a kormánypárt kétharmada. Ezt követően nem volt meg a kétharmad már a különböző szavazásokra, és lehet, hogy a Nemzeti Választási Bizottságban pont az én ügyem bosszantotta fel azokat, akik utána már nem voltak hajlandók mentelmi jogokat felfüggeszteni. Tehát, hogy itt lehetett egy összefüggés. A jogász társadalom pedig ugyanúgy megosztott, mint a magyar társadalom, hogy családok meg vannak osztva. Tehát, hogy aki kormánypárthoz húz, az mindent elnéz a kormánypártoknak. Aki ellenzékhez húz, vagy a mostani kormánnyal ellenzéki pozíciót foglal el, annak pedig minden sérelmes. Tehát, hogy megosztott a jogásztársadalom ugyanúgy egyébként, mint bármi. Magáról a konkrét büntetőügyről szólva, úgy tűnt számomra, mint ilyen átmeneti zavar lett volna a válthatóság részéről, akkor, amikor ugye ezt a fajta bűnszervezetben való cselekmény elkövetését már nem tartották, legalábbis nem írták le. Most megint hirtelen jött, hogy nemhogy enyhült volna a vád ön ellen, vagy a megfogalmazott vád, hanem talán ugyanolyan és ugyanolyan erős minden egyes eleme. Most akkor mi a helyzet? Én azt gondolom, hogy magára a konkrét büntetőügyről legfőbb érintettként a részletekben nem akarok belemenni, mert azt gondolom, hogy a vádhatóság dolga majd az, hogy bizonyítson. Én meg majd védekezek az ügyvédeimmel együtt a különböző vádak ellen, de jelen pillanatban még vádemelés sincsen. Tehát ez egy 2015 nyarán megkezdett nyomozás, eltelt több mint 3,5 év, és még vádemelés sincsen. Ugye az volt, hogy én tettesként költségvetési csalást követtem el, kiderült egyébként, hogy ezt semmivel nem tudják bizonyítani, most már csak felbújtó vagyok, és persze lehet azt mondani... Erre mondták azt, hogy a felbújtó pont ugyanolyan. A büntetési tételepapíron ugyanaz, de akkor is más egy felbújtó, illetve szerintem még sokkal nehezebb bizonyítani egy felbújtói pozíciót, mert ez azt jelenti, hogy én szánt szándékkal más bűncselekmény elkövetésére hívtam föl. Ahogy ez nem igaz, úgy nem volt igaz egyébként az, hogy én magam költségvetési csalást követtem volna el. De azért kell ezekbe a részletekbe belemenni, mert majd amikor meg lesz a vádirat, majd amikor ezt benyújtják a bíróság elé, akkor majd azzal szemben fogunk tudni védekezni. Nyilván egyszerűbb a helyzetem, hiszen most már szabadlábon vagyok, és ez azért... És teljesen kizárt, hogy újra visszavigyék a börtönbe? Hát ahhoz nekem kellene valami oltári nagy hülyeséget elkövetnem, tehát ugye most legfőképp bűnismétlés... Hát azt, hogy nekem nyilatkozik, az nem egy oltári nagy hülyeség. Hát azért az nem büntetőjogi kategória, tehát mondjuk bűnt kellene ismételnem ahhoz, hogy visszavihessenek, de nyilván, ahogy korábban se követtem. Tanúbefolyásolás sincsen? Vagy hát lehetne tanút befolyásolni, csak mondjuk több mint 200 tanú lett az ügyben kihallgatva, senki sem mondta azt, hogy Ceglédi Csaba kérésére őket bárki befolyásolni akarta volna. Tehát, ahogy én eddig sem befolyásoltam senkit, nyilván ezt követően sem fogok senkit befolyásolni. Tehát, hogy én ebből a szempontból nyugodt vagyok. Nyilván a bíróság nem lát senkinek a fejébe. Tehát a bíróság mondhatja azt, hogy hát
Félni kell attól, hogyha valaki szabadlábon van, akkor esetleg a tanúkat befolyásolja, de most már az én esetemben már ez sem merült fel. Tehát annak a veszélye, hogy én befolyásolnám az eljárást, ez már nem merült fel, ezt kimondta a bíróság. Ha százalékosan meg kellene határoznunk, hogy az ön ügye hány százalékban politikai és mennyiben tényleges büntetőügy, akkor mit mondanak? Hát 90-10. Tehát egy politika javára. Tehát, hogy ez az ügy, ez 90%-kal a politikában. Most ugye ez, amit mondott, ez alkalmas arra, hogy esetleg bizonyos emberek kiforgassák, esetleg, hogy Ceglédi Csaba elismerte 10%-ban a bűnösségét. Nem, én azt gondolom, hogy egy gazdasági társaságnál ma Magyarországon, ha nekiállják kapargatni a gazdasági társaságnak minden egyes dolgait, akkor lehet találni olyan ügyeket, ami nem feltétlenül büntetőjogi kategória, ami nem biztos, hogy megfelel 100%-ban a jogszabályoknak. Mindent egy gazdasági társaságnál, főleg egy több ezer embert foglalkoztató gazdasági társaságnál, több milliárdos árbevétel mellett mindent a lehető legszabályosabban csinálni. Én azt gondolom, a lehető legnagyobb odafigyelés mellett sem biztos, hogy lehet. Tehát megkapargatunk egy céget, hogy biztos, hogy lehet valamit találni. Ehhez hozzáteszem, hogy az adóhatóság azokban az ügyekben, amiben a büntetőeljárás folyik, tehát maga az adóhatóság semmilyen marasztaló határozatot nem hozott. Tehát volt arra egyébként akarat meg szándék, hogy találjanak a cégnél szabálytalanságokat, azt maga az adóhatóság sem tudott találni. Egy ügy pedig az Európai Bíróság előtt van. Tehát én azért mondom a 10%-ot, mert keresnivaló szerintem a Magyarországon minden egyes cégnél van. Büntetőeljárás meg azért mondjuk az esetek legritkább részében lesz büntetőeljárás, ha pedig politikai akarat van rá, akkor meg szinte biztos. Tehát ugye ezért mondom azt, hogy ez az ügy legalább 90%-ban a politikával van átítatva. Akárhogy is alakul, nyilván én magam személyesen azért szurkolok, hogy minél hamarabb lezáruljon ez az ügy, és élvezze a szabadságát. De akárhogy is alakul a dolog, tönkre van téve az élete? Nem, nincsen tönkre téve az életem. Tehát a szeretteim megmaradtak, a családtagjaim mellettem maradtak, megvan az egészségem. És a karrier? A büntetőügyvéd, tehát az ügyvédirodát a párom hatalmas erőfeszítések árán gyakorlatilag másfél évig egyfolytában dolgozva megmentette. Az ügyvédi iroda, amiben én a legtöbb szellemi tevékenységet egyébként kifejtettem mondjuk az elmúlt egy évtizedben, az megmaradt és tud működni. Most maga ügyvédként működtet tovább? Most még mindig ügyvédként működök, mert nem függesztett fel a kamara. Nyilván, ha lesz egy vádemelés, akkor ez egy új helyzet lesz, de az ügyvédi iroda attól függetlenül megvan. A közéleti szereplésem pedig az egy szombathelyi önkormányzati közéleti szereplés volt, tehát én nem országos közéleti szereplő voltam. Az, hogy akarok-e, meg lehetek-e a későbbiekben önkormányzati képviselő, hiszen 22 éves korom óta képviselem a Delkovics városrészt a szombathelyi képviselőtestületben, ez pedig a jövő zenéje, ezt most még így 2019. januárjában én nem tudom eldönteni. Ahhoz azért sokakkal kell beszélgetnem még a választókörzetemben, hogy mit mondanak, mit javasolnak, hiszen van egy 6-700 ember, aki mindig rám szavazott, és van egy több mint 1000 ember, akinek az ügyeivel én, ha nem is napi, heti, de rendszeresen foglalkoztam. Tehát nyilván az ő nagyobb részük véleményére kíváncsi leszek, ezt pedig be fogom gyűjteni az elkövetkező hónapokban. De ebből következtetek, hogy egyáltalán nem ilyet meg. Tehát azért már van, akire olyan hatással van, hogy egy ilyen eljárás, egy ilyen boszorkányüldözés, hogy inkább behúzódik a saját kuckójával, még állandóan ki akar mászni. Ezek miatt nem fogom rosszul érezni magamat a bőrömbe. Tehát nem vagyok hajlandó félni, és én nem fogom emiatt, tehát nem fogok rákot kapni ezek miatt, és nem fogok magamba fordulni, és nem tudom mit csinálni. Tehát, hogy szeretek élni, egészséges vagyok, szellemileg teljesen frissnek érzem magamat, és nem töltek meg ez alatt az elmúlt másfél évben. Nem szívesen mondok ilyet, de muszáj. Nagyon sok olyan ismerősöm van, akit ez a politikai rendszer meghurcolt, így vagy úgy megcsapta őt a börtönszele, vagy benne is volt, vagy eljárás folyt ellene, rövid ideig, hosszabb ideig. Majdnem mindegyik egy kicsit megzakkant. Azt maga meg azt mondja, hogy teljesen. És amit látok az arcán, az nem azt tükrözi, hogy megzakkant. Hát én bízom benne, hogy nem látszik rajtam, hogy meg lennék zakkan, mert nem érzem magamat annak. De eddig a környezetemben lévők mind azt mondták, hogy nem zakkantam meg, úgyhogy talán ezt nem csak én hiszem magamról. Mondjuk a napjának a 0-24-ből mennyit foglalkoztatja az a saját ügye? Csak azért foglalkoztat az ügy, mert több barátom, szeretteim érintettek ebben a büntetőügyben. Az én legnagyobb lelki fájdalomam az, hogy volt munkatársaim, barátaim, szeretteimet ez érinti. Ha ez csak rólam szólna, akkor lehet, hogy napok vagy hetek telnének el, hogy nem gondolnék.
Tehát, hogy gyanúsítottak például. Tehát több mint 20 gyanúsított van, azoknak egy jó részéért én tűzbe tenném a kezemet, és bármikor a tűzbe mennék értük, és nekem ez fáj legjobban. Tehát a börtönbe töltött időben kevés jó dolog történt velem, de amikor már csak én maradtam bent egyedül, az volt az egyik legszebb napom a másfél év alatt, hogy végre már csak én vagyok börtönbe. Tehát nekem ez volt legrosszabb megélnem, hogy másokat, főleg miattam belerángattak ebbe a büntetőügybe. És az értük érzett aggódás, és ez a fájdalomérzet miatt jut szerintem gyakrabban az ügy eszembe, tehát azért mert aggódok értük. Elsősorban nem is magam miatt aggódok, hanem nyilván rendkívül rosszul érint, hogy ez másokat érint. De velük nem találkozott a börtönben? Nem, dehogy is. Teljesen elkülönítésben voltam, persze, hogy nem találkoztattam. De nem egyedül volt egy cellában? Hát az utolsó 8 hónapban magánzárkában voltam. De az már büntetés volt? Nem, itt találták jobbnak, hogy én egyedül legyek. De az jobb vagy rosszabb? Hát ezt az adott emberen múlik. Nekem nem volt rossz, mert teljesen nyugalomba tudtam egész nap olvasni, úgyhogy engem igazándiból nem zavart, hogy egyedül vagyok. Az, hogy miért kerültem egyedül, azt senki nem tudja. Mikor lesz ennek a büntetőeljárásnak nagyjából vége? 6-8 év múlva. 6-8 év múlva? Addig folyamatosan lesz kartjaként ott? Hát igen. Hát 3,5 éve tart csak a nyomozás, még nincs vádemelés. Tehát mire ebben jogerős bírósági ítélet lesz, az alsóhangon 6-8 év. Mennyire hisz abban, hogy a bíróságot nem tudja a politika befolyásolni? Én hiszek ebben. Tehát ügyvédként, jogászként ebbe töretlenül hinnem kell, mert akkor abba kellene hagynom ezt a szakmát. Tehát ugye ebben hiszek. Tehát hiszek abban, hogy a bírák nem fogják hagyni magukat. Többször említette, és ez ilyen fontos kitétel volt a beszélgetésünkben, hogy a szeretteim. Ugye az is elhíresült az előző szabadlábú, rövid idejű szabadlábon töltött idő alatt, hogy éppen valamilyen családi akció lett volna. Most mi lesz? Nem, hát az őrizetbevételen hetében lett volna az esküvő, és ez is valószínűleg szándékosan volt időzítve. Tehát 17-én, június 17-én lett volna az esküvőnk, és ugye 13-án vettek őrizetbe. Hogy nem. Hát szerencsére a párom is kitartott mellettem, tehát szerintem kevés nő tudta volna ezt így végigcsinálni, hiszen neki is nagyon nehéz volt ez az elmúlt másfél év. Úgyhogy tervezzük az esküvőt, és talán most már ennek nem lesz semmilyen akadálya. Mikorra? Hát nyárra. Szerintem május-júniusban tervezzük. Június 17. Akár. Az egy jó dátum, 17. Köszönöm szépen. Én is köszönöm szépen. És el kell indulnom.